Helyzet? Szia, szia. Jó van. Jól jön. Na jó, ennyi. Minden fasza, minden jó. Nézzük, mi a helyzet. Hát naposan mondjuk, azt látjuk. De itt kivettük a likviditást, a reakciót megkaptuk. Ezt, hogy körülbelül ennyi. Az órás lesz a lényegesebb. Itt van egy órás CT-nk. Viszont visszateszre itt lesz majd egy OF. Nem is húztam be, de itt van. Itt lejjebb. Hát itt lehet volna még egy, de azt mitigáltuk itt. Hajnalba, vagy este. Nézőpont kérdése. Nem lenne rossz, ha megtörnénk ezt a CT-t. De meglátjuk itt az órás OFM mit fog csinálni. De elég longos egyelőre a sztori. A kérdés ugye az lesz, hogy visszatölti itt ezt a hajnali rallit. Most őt ki lehetne jelölni Scope-nak egyébként. De ugyanaz problémám vele, mint ahogy általánosságban az ilyen zónákkal, hogy nincs hozzá likviditás ehhez a Scope-hoz. Úgyhogy egyelőre nem foglalkoznék vele. 4 órás OF fogott. Igazából lehetne még longolni bőven, lenne benne főfele. Na, meglátjuk, hogy az 1 órással mit fog kezdeni. És hát akkor ugye a 15 percesünk. Ugye itt van egy OF. És igazából ennyi, körülbelül. 15 perces is elég jó longra fordult. Van egy nagy zónánk, ha nem mitigált, de nem mitigált. Úgyhogy hála Isten óráson meg 15 percesen is van. Várnék egy törést. Mindenféleképpen. Hasort. És kérdés ugye az, hogy itt az órás mekkorát fog fogni rajta. Meglátjuk, hogy itt mit fog csinálni az órás 15 perces OFM. Lehet benne visszateszt mindenféleképpen, mert az egész jót mentünk. Tehát valamennyi visszatesztet adhat. A longot erőlteti a piac, akkor úgy is fog menni longba. Akkor meg visszafele kell majd várni egy törést, Frankfurt törést, Ázsia törést. Mármint úgy, hogy longba fölfele. És akkor longolni tovább, hadd menjem. És Ázsia alja, az mondjuk nagyon lent van. Ez itt van lent, Ázsia alja. Tehát mondjuk a shortba erőlködik a piac egyébként, akkor itt várnék egy törést ezen a legalsó ponton. Csak itt meg nagyon sok imbalansz van. Úgyhogy ez a pont egyébként még mindig lehet erős, tehát nem kizárt az, hogy lejön és innen adja a longos elmozdulást. Úgyhogy figyelnék rá. Elég erős volt az ember ezzel az elmozdulással. Itt is egy tök nagy imbalanszt hagyott. Itt egy nagy imbalansz aránylag. Itt is nagy imbalansz van. Úgyhogy simán jó lehet még tovább a long innen. Ha meglátjuk, itt az OF-ek majd intézik a dolgot. Hát ahogy ez atomlong, nyilván. Az tegnap az full chillbe elment főfele. Innen, halálnyugodtan.
hidegen szárazom. Ugye itt HTF-fel nem sokra megyünk. Ugye az órással likviditás itt van, magas pont itt van. Itt likviditásunk nem lehet, mert ugye ez a magas pont. Úgyhogy ezzel nem sok mindent tudunk kezdeni. 4 órással megint csak nem. Egy OF-et tudunk itt kijelölni esetleg. Itt ezt a pontot például. Hát nyilván 4 órás is atomlongra áll egyelőre. De hajnalban volt valami hír, vagy valami történt. Mint akkor átrobbant itt azért a piac, a Ázsia alatt. Aztán meg tudja a fene, mert nyilván régen láttunk ekkora mozgást így hirtelenjébe. De hát nem baj. Legalább már lehet bozogni a piaccal. Ugye itt likviditás 15 percesen itt lesz. És akkor itt igazából mellé lehetne állítani itt a 4 órás OF-et. És akkor meg is jöttünk. Itt likviditás 4 órás OF. Beleér, kell várni szépen, itt és innen megküldeni. Ha tartja a 4 órás, de hát nyilván ugye bőven lehet az, hogy kicsit találjon és innen indul el. Ugye hát a 4 órás az általában nem szögre innen fog fordulni, hanem lejjebb. És például itt egy 15 perces OF, most egy 4 órás gyertyán belül ezért van idő, mire csinál egy értelmesebb mozgást. Úgyhogy meglátjuk, de egyelőre atomlong minden. De figyeljétek azért az ellentétes irányt is, mert nyilván tegnap itt például atom short volt minden, aztán ő úgy gondolta, hogy ő mégis robban longba, úgyhogy arra oda kell figyelni. Ja igen, itt volt egy 4 órás zóna, amit én tegnap nem figyeltem, hanem nem tűnt föl, kimondtam igazából. Ugye itt volt a likviditása, és ugye ő volt lényegében a 4 órás zóna, és az tegnap nem húztam be, nem figyeltem, hogy itt van egy zóna. Ez van, de hát leadta. És igazából ezért kell nézni a két irányt. De tegnap is például, hogyha valaki nézte a két irányt, akkor itt volt a shortos OF-et, megtörtük, jött egy visszateszt, és innen lehetett longolni. Úgyhogy gyönyörű szépen lehetett kereskedni a udot. Mondjuk én sem néztem, de aki megnézte, az valószínűleg észrevette. EU. EU-val nem tudom. Mi legyen? Ezen az OF-en pattogunk még mindig, és már jól ennek csinálnánk egy törés fölfele. Megnézzük az 1 órást. 1 óráson már van egy szép törésünk longra. Itt szintén itt van egy órás OF. Innen, vagy hát idáig lehetne úgymond idézőjelben pullbacket nézni, innen meg lehetne menni vele tovább irányba. Más nagyon nem lesz 1 órásom. 4 órás ugye az egy kicsit már karcsúbb. Hát lényegében itt 4 óráson meg fixen semmiről fordultunk meg. Hát nem igazán van, ami támasztja a piacot. Nyilván azt lehet látni, hogy egyébként itt van egy árszint, amin ülünk. Tehát attól függetlenül, hogy nincs kifejezetten technikailag, stratégiailag itt semmi támaszunk. Nyilván látszik, hogy itt erős támasz van a piacon, nem nagyon akarják lejjebb engedni az árat. Ezen pattogunk már régóta. Most amíg ez nem törik le, addig úgyis fölfele fog menni. Fölmegy, visszateszt, tehát előbb-utóbb vagy átszakítjuk, vagy elrobbanunk longba. Most egyelőre longban, úgyhogy arra kell összpontosítani. És akkor itt igazából 15 percesen megvan egy order long. És így körülbelül ennyi. Zónát lehetne húzni ide, de hát nem a legszebb. Ez például megvárnám itt az OF-et, viszont itt is rengeteg imbalansz van. Tehát akár az OF alattról is el tud indulni a piac, úgyhogy figyeljetek rá. De egyelőre az OF, nyilván törés után lehetne menni velük. Mint azt már ismeritek, törés visszateszt, és akkor innen elindulni longba. Most lehetne engedni akár meddig, nyilván nem, de mit tudom én, első ismert pont, CT. Tehát addig jó esetben el kéne, hogy menjünk, itt 15 percesen nem igen lesz már mi. Itt van egy zóna,
arról mitigáltuk, kaptunk reakciót, de hát nem egy számottevő reakció volt eddig. Éppen csak beleestünk körülbelül. Nem fektetnék rá túl nagy hangsúlyt, amíg nem csinál törést. Viszont például a zónát azt lehetne használni breaker blokknak. Megtöri, visszatesztel breaker blokk, és akkor innen meglongolni. Ugyanúgy GU-nál is egyébként itt egy 15 perces zóna. Tehát őt ugyanúgy lehetne használni breaker blokknak, és akkor longolni tovább. Itt fölfele ugye a likviditás lesz majd, mint OF, de ha nem akad el, akkor egyébként simán átengedném rajta. 4 órással nem nagyon foglalkoznék ezzel, amíg nem ad törést. Úgyhogy ha szépen leadja a longot, egyébként itt is CT, boss, lehetne engedni tovább. Nyilván, ha sorba megyünk, akkor azért rövid távon kéne gondolkodni, megnézni HTF-en mi az, amivel el tudunk akadni, és akkor addig engedni a setupot. Maudon ott nem nagyon lesz swing breaker blokknak, mert hát itt nem nagyon van mi visszafele. Úgyhogy Audon abból főzünk, amit kapunk. Meglátjuk. Aranyon egyébként sanszos, hogy itt megtörjük a napost, mint a napos OF-et. Ha szépen megtörjük egyébként, akkor lehetne menni vele bőven. Szépen kapunk egy törést, akkor azért lehetne engedni. Az órás is szépen fordult. Tök szépen ajpont, volt a likviditás, reakciót megkaptuk, megtörtük. Most ezen az OF-en küzd. Meglátjuk, nem lenne rossz, ha meg tudná törni ezt az OF-et. Itt van egy szembetűnő 1 órás zóna. Őre az érdemes lenne figyelni, viszont breaker blokknak tökéletes lenne. Ha meg tudja törni itt az egészet, akkor lehet vele menni tovább szépen. Nyilván időigényes lesz, de nem néz ki rosszul. Itt is volt tegnap ugye írtam itt a 4 órás OF-et, hogyha meg tudjuk törni, akkor lehet tovább longolni majd aranyat, ugye innen. Hála Isten sweepet kaptunk, aztán ugye visszajött sorba. De hát nyilván azért kell figyelni a HTF-re. Viszont úgy fest, hogy ez is törés lesz. Előbb-utóbb. Viszont 4 óráson egyébként ugyanitt van egy zóna hozzá az OF-hez. Nem azt jelenti, hogy sortolni kell róla, csak látni azt, hogy benne van a lehetőség. Nyilván kell nézni egy törést. Tehát egyre többször mondom inkább azt, hogy zónából ne kössetek, hanem várjatok megerősítést rá. Mert elég csalóka mostanában ez az egész. Úgy is ad. Tehát, hogyha erős a zóna, és ténylegesen a piac el akar róla mozdulni, akkor úgy is fogsz kapni róla egy erősebb törést. Tehát bemitigáljuk, kapsz egy törést, visszatesztet, és akkor tudsz sortolni. Akár. Tehát nem kell azon stresszelni, hogy elmegy nélküled, vagy bármi. Hát ja, a 15 perces az meg ilyen. Azzal sok mindent nem kell csinálni egyelőre. Ez az óra, ez nekem ez itt nagyon tetszik. Ja, van följebb is. Ettől függetlenül nekem ez azért tetszik kifejezetten, mert itt van egy OFM is. Több megerősítés lenne ezen a ponton. Longra. És ugye akkor innentől kezdve ugye 4 órás OF, meg a 4 órás zónától, ha szépen lead egy törést, idáig lehetne jönni, ez egy target. Aki longolni akar, az innen meg tudja nézni a longot. Nyilván ne oda-vissza, de ha innen sortolsz, akkor idáig sortolsz, ha innen longolsz, akkor meg nyilván enged át. És reményeim szerint végre talán lehet engedni a piacot hosszabb távon. Pláne a jó irányba megy. Hát Nasdaq az meg, ja, az olyan Nasdaqos. Meglátjuk, vagy visszajön az 1 órás likviditásért, vagy nem jön. Hát 1 órással, 4 órással, napossal még nem tudunk mit csinálni. Jövőre lehetne húzni egy OF-et, de őszintén szóval én nem kötném be 4 órás OF-ről. Főleg így, hogy itt van alatta a likviditás, aztán nyilván, hogyha leadja szépen, akkor ugyanúgy jó lehet. Mert kell várni itt egy mitigációt, visszatörést, és akkor lehet vele menni. 15 percesen is igazából attól long van. Hát nyilván itt vannak a likviditások, OF.
4 órás likviditás, ugye itt a régi bosszod, 4 órás OFN, szépen lecsurog, minden egyébként nem lenne rossz, törés után, kihangsúlyozva, mert 4 órás. Aztán körülbelül ennyi. Sorban nem mennék bele Nasdaqon, én. Meg nem jön vissza egyébként, törés után lehetne vele menni tovább. Csak hát nyilván, tehát targetnek, mit húzzál ATH-n, még abban mit. Viszont elindulni el lehet vele törés után, ha leadja szépen. Ugye, csodás. Csodást gyártok. Hát azért az OF-et én megszúrtam volna, te nyavajás. Nem baj. Csinál egy törést, megyünk utána. Vagy kiépítette ide a likviditást, az olyan likviditás gyanús. Pont. Nem lenne rossz már, hogy benyitna London, csinálna itt a sweepet, Frankfurt alja, OF, onnan robbantani tovább a longot. Ugyanez. Sweep, OF. Még itt is akár sweep, likviditás. Aztán jól összeforgattunk mindent longra, de leszakadt sorba. Meglátjuk. Tamás mindjárt longol. Itt kapunk egy törést. Jön egy törés, visszateszt. 5 perces kob, 1 perces entry, dur. Szép Romelu. Megvárjuk az én New Yorkot. Amit megviccel minket. Legalábbis én, aztán ti meg, ha be akartok lépni, lépjetek. Nyilván. Ugye? Tudtam én, hogy longot nézed. Megvárnám a sweepet. Csak hát nyilván ugye várunk a sweepre, elmegy, akkor nem kapjuk meg a sweepet, azt elment. De hát, és mit tudom én, valahol itt lejön, ideadja a skobot. Hát, elég kéne neki esel, bőven. Aztán meg igazából megérné, még úgy is, 10 pippel, mert innen boss, 6 nem olyan rossz az. De legyen egy sweep. Sweep, törés, azok utána már stabil. Szerintem. Én meglátásom szerint akkor az már stabil. Ervin, arany, gazdag. Igen, egyébként én sem nagyon. Egyetértek veled. Nem kötném be. Tehát nem kötném be sorba. Egyébként. Lehet, hogy rohadt nagyot fog menni, de nem kötném be sorba. Jó, erősebben meglongolnám minden, mint az, hogy itt bekockáztassak egy sortot neki. Aztán nyilván take risk. Tehát én nem kötném. Aztán onnantól kezdve, ha én nem kötném, akkor nem most mondanám azt, hogy kössétek. Ekkor a futamba azért belesortolni. De jót ment minden esetre egyébként. Nyavajás. De úgy nem adott entrit innen lentről, mint az állat. Néztem. Ügyed. Itt volt egy... Hol van? Itt egy 1 perces OF. Ja, még azt se értük el. Na, mit néztem, várjál? Valami volt itt valamit néztem itt 5 percesen. Mindegy. Valami volt itt, az fogta, vagy hát nyilván hívjuk, ahogy akarjuk, kategória. És
itt volt az 1 perces likviditás, és likviditás előtt. Ez pont kiszúrta volna a likviditást, itt belekötsz. Hát azért. És utána sehol nem volt hajlandó visszajönni. Basszus, néztem, nem is tudom meddig. Egyig? Fél kettőig? Hát jó, mondjuk igen, fél kettő, mert fél kettő kor jött konkrétan vissza, és akkor raktam le a telefont, hogy akkor baszolj meg. És itt volt az 1 perces utána már. Sikítottam reggel, amikor ezt láttam, hogy basszus, itt volt az 1 perces. Az innen se volt szar. Mit ment innen? 14-ért, hello? Drága Isten. Hát jó van. Ha meglátjuk, visszajön, akkor lesz belőle valami, ha nem jön, akkor lecsó. Ugye nem akarja ezt a sweepet lent. Legyünk bátrak, Tamás. Törés után? Minden? Hát figyelj, most igazából, amíg megkaptuk a reakciót itt, ha London nem ad sweepet, tehát ha London nem sweepeli Frankfurtot, meg nem akar esetleg még lejjebb jönni valóba ide, akkor innen egyébként nem lenne rossz. Meglátjuk, kapunk törést, rámegyünk. Mit csinálod, de hogy is nem. Itt így törés, visszatesz, itt OF, 5 perces kob, és itt bekötjük. És innen boss. Nem számít. Milyen Frankfurt? Ez? Dehogy Frankfurt. Ez nem Frankfurt zóna. Ez ebbe akadt el. Ebbe a felsőbe. Nem ebbe. Dehogy is semmi sweep. Sweep lehet, de nekünk itt kell sweep. Így. Innen. Ezt már direkt ide raktam. Innen. Lejön. OF. Ebből a zónából, ami nincs is itt. Innen. Pif. Valamilyen autón is, csak mondom. És csak. És is van ilyen, csak ő tetsz. Géumban ilyen. Itt ez. Ez pont jó lenne sweep-el, és innen meglőni. Ez itt pont tökéletes. Lejön, kiveszi itt a likviditást. Likviditás, imbalance, és innen. Bosszig meg se áll. Vagy OF. OF-vel az a baj, hogy hát nem baj, de kifejezetten OF-fel amúgy az lenne a bajom, hogy az elmozdulásnak a likviditása itt van lent. Nem tartom kizártnak azt, hogy az OF-ről kapunk reakciót, lejön, kiveszi az elmozdulás likviditását, és innen indul el. Pláne úgy, hogy Hunában. Ja nem, az EU. Akkor semmi. Ja, EU-nál van itt az 1 órás. Van pár változat, de minden elképzelés lehet jó. Az meg már régen jó, ha már minden elképzelés jó lehet. Hát amíg long van, nyilván.
Mert elmegyünk sorba, akkor változtatni kell az elképzelést. Szegény Ervin, ő meg vegetál, mert hát mit csináljon ezzel? Nem mondjuk, a Nasdaq az lehet jó amúgy. Abban még látnék fantáziát. Törés után. Vagy esetleg Frankfurt sweep-el. Hát mondjuk még Ázsia sweep is beleférne. Ja, csak az elmozdulásnak meg itt van a likviditás a halába. Ezt itt hagyom. Na, kérünk egy olyan jó hétfői mozgást. Csak most főfele. Azt nézted egyébként, Tamás, hogy itt a visszatesznél is megadta a sortot? Ugye mi volt az alapkoncepciónk? Ugye a live-ba letörés, vagy letöri a zónát, visszatesz zóna, és onnan sor tovább. Basszus, kiadta azt is. Mint a folytatólagost is kiadta. Kegyetlen. Hát meg mondjuk tegnap kiadta a sortot is egyébként innen. Még rávágott egy sweepet, de szépen lejött sorba. Hát ez a csapkodás, hogy rohadjon meg. Hát ja, 4 órás OF. Nem figyeltem. Van ez így? Na, megjött London. Hú, úgy nem biztató. Ebbe a kontextusba legalábbis. Na jó lesz, ráforgattunk mindent longra. London meg így elköszön majd. Nem baj. Visszateszti megsortoljuk ezek itt az OF-et Breaker OF-nek használva. Egyébként szokott olyat a piac, vicc nélkül, megtöri az OF-et és visszateszteli. Hát most akarok egy ilyet mutatni, mert amúgy tudom, hogy van. Csak azt nem, hogy hol. Itt. Hát végül is egyébként ez is. Mert ugye itt, kis kapcsolom ezt a session-t, mert megőrít. Itt ugye itt van az OF, megtörte az OF-et, visszatesztelte, jött még egy visszateszt, és onnan indult el. Itt fixen volt 1 perces. Hadd nem meg. Volt hát, ott van. Igaz, azt nem értük el. De elértük. Elértük. Aha, hát pont. Pont nem, vagy pont igen. A pont nem. De adott 1 percest. És azért mondom, hogy az OF-et is lehet használni. Breaker OF-nek. Na, London, vadulj meg. Adj nekünk valami szépet.
Ja, csak nem akar egy sweepet csinálni. Most kéne megnyitni a TikTok élőt. Lesznek az adminisztrátorok. De aki nem bír viselkedni, basszuk kifele. TikTokról is. Hát én is fönt szípelnék. Na, majd egy törést. Hatlongoljunk. Uha. Itt a törésünk mindjárt. Audom. Audot bemered longolni, Tamás? Kapsz egy törést? Az a baj, nincs target. Legalábbis. Nem igen. A target innen. Mondjuk nem baj, mert kell húzni egy, mit tudom én, ötert, egy hármat, vagy négyet. Aztán csé. Ja, de mondjuk Audot te utálod. Az a kis bunkó. Hiszem ez néha unalmasabb, mikor az ember várja. Mint olyan, mint amikor iskolába ültél, nézted a falat, és vártad, mikor csöngetnek ki. Tényleg nem kell neki az OF? Patkány. Igen? Na hol léptél be? Itt. Ez kemény. Az ember. Ez volt a London sweep. Sweepelte saját magát London, és itt beköti. Ez kegyetlen. Ah. Ja, nem tudom, kitől tanuljátok ezeket a vad dolgokat, de hogy nem tőlem, azt tuti. Ez azt tetszik, GU nyújtózkodik, out semmi, out sweep, vagy EU sweep, Audi sweep.
Frankfurt törést várott Tamás, vagy Ázsia magas pontját? Vagy kompletten a zónát? Mint ezt a pontot várott törésnek, vagy ezt? Ázsia? Jó lenne az a sweep nekünk pluszba itt. Hát ja, jó lenne a sweep nekünk, halunkba mennénk. Ez is egy másfél órás live lesz. A hétfői. Mennyire tartunk? Ja, még csak fél órána. Csak be is jönnek ki a Nasdaq, beszarok neki. Innen ATH? 10 lotta. Igen. Hát figyelj, ez a... Hol van? Ez a kerek 30 000, ez jó néz ki. Azért nagyon csúnyán sikítanék, hogyha innen elkezded idáig. Figyelj, százalékosan nézve egyébként képes rá. És megnézed ettől a ponttól eddig, ez 2,3%-ot emelkedett, tehát most ha azt nézed, ez itt, hát mondjuk másfél nap. Tehát most innen, ez 2 nap alatt meg kell, hogy legyen. Azaz, gyere csak fiam, add meg papának azt a sweepet. Ja, igen, igen. Fél Balszmink számlám. Úgyhogy amúgy az lehet engedni akár meddig, akár egy évig is. Annak mindegy. Sphinx számlát addig engeded, ameddig akarod. De azért ekkora SL-en meredek lenne innen kötni egy longot, pláne odáig, de... Jó van, srácok, még egy félig várunk, aztán nem ad semmit, akkor elköszönök, mert még kéne mást is csináljak. Még van rá fél órája. Addigra már valami csak lesz. Úgyis megoldjátok ti. Már időm nincs kötni, basszus. Odaadom az Ervinnek valamelyik számlámat, aztán kötöget rajta. Kap egyet az Ervin, és kap egyet a Tamás, és aztán jó idő. Megtartom a live-ot, ti meg bekötitek helyettem. Big deal.
Uh-huh. Ez akkor megy B-je. Vissza ne kössed. Várjál itt egy sweepet. Annyira nem lepne meg egyébként az, hogyha ezt a rajtot, ezt visszatöltenénk. Annyira nem. Nagyon. Nagyon nem lepne meg. Hát jó, hát Auddal likviditásig már nem kell hozzányúlni. GU meg EU, az még... az még formában van. Kijött valami hír? Nincs most hír, nem? De 9,15 euró. Hát mondjuk sárga, de a kőolajtartalékos hír is sárga, aztán hogy megdobta volt hét csütörtökön a piacot. Na, azaz érkezik itt aminek kell. Na, mi lesz ebből? Jaj. Na? Fog a titok zónába, vagy nem fog? Ki adja, akkor megmondom miért. Ha nem adja, akkor nem árulom el. Na, ne legyél alá, gyere még lejjebb. EU vagy GU, Tamás? Melyiket kössük? GU-t? Ja, hát mondjuk ez egyértelmű volt, mert Audot az gyűlölöd. Az EU az triplán csak ilyen. És ne vágjál földhöz, hogy ezt idáig nem tudtál eljönni. Ez mekkora egy kretén?
Nagy köcsög ez, mit nem mondjak. Csak nem akarja, amit mi. Mondjuk nem baj, hogyha nem csinálja meg. A törés után jó lesz ugyanígy. Vagy ugyanúgy. Csak jó lett volna, megcsinálja itt az OF-et. Legalább. Amikor már innen lehetett volna nézni a setupot. Nem, meg előtte elmegy, akkor nyilván nem. És ennek az elmozdulásnak itt van a likviditás rend. Amíg ezt a pontot nem töri meg. Ahhoz meg itt a zóna. Na, nem baj. Na hát, ez eddig tetszik. Vonalkód. Úgy az meg sweepről érkezik. Erőteljesen. Pillanat, srácok. Előbb a WC-re gyorsan. Na, itt vagyok. Helyzet? Semmi változatlan? Szupi. Hát, hogy Aud az egyedül kimozogja magát minden helyett.
Tosoknak itt az entrie. Jó sweepről. Hát ja, de rengeteg imbalance itt maradt. De az irány legalább erős. Mondjuk az ma mitigált. Ja, pont nem. Na itt már igen. Hú-hú. Erős lett. Jó Ázsia sweepről. Vagy Frankfurt sweepről. Meg jó, hogy longolni akarunk, nem sortolni. Hoppá. Gazdag. Gazdag egy bunkó. Visszakötötted? Nem. Gazdag egy bunkó. Uh-huh. Ja, aranyon is van. Hát ez is jó zóna egyébként. Itt van a likviditása. Ez is egy jó zóna. Na nekem csak azért tetszik ez jobban, mert van alatta egy OF. Amúgy meg aztán lehet, hogy pont erről megy el, vagy innen likviditás kivételről. Én nem lepne meg igazából a dolog. Aranyon? Nem. Nincs még sweep. Még nem sweepelte. Sweep? Egy perces? Egy perces Coventryvel. Ekkora SL-lel. Igen. Figyelj, ott elég egy gyertya. Igaz, hogy lefele is. De elég egy gyertya. Hát jó van, fél órája megy London, azóta még sok minden nem történt. A mai napot se kell túl gondoljuk egyelőre. Hát mindegy, alert van, aztán majd odaérünk, akkor meglátjuk, lesz-e belőle valami vagy sem. Megközpontosítom. Aljál tetejét. Aztán innentől meg csinál, amit akar. Hát arany egy bunkó.
Ázsia kimozogta magát. A London meg hokizik. A kedvenc egypercesünk. A jó utolsó egyperces. Na jó van. Jóból is megártasok. Elköszönök. Aztán majd meglátjuk. Kitartást nektek. Ügyesen. Türelemmel. Aztán sok sikert a mai napra is. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!